annyival rosszabb, hogy ott még a jogtisztaság sincs meg feltétlenül, mert ez ugye még nincs kirakva, hogy ilyenkor ez kinek a tulajdona, kinek a szellemi terméke. Hát meg amúgy ordít róla, tehát ami problémák volt a stockfotóval, hogy úristen, ez nagyon stock, ez meg nagyon AI tulajdonképpen. Ez a different day, same shit. Viszont arra tudtuk már jól használni, hogy például amikor egy elvontabb témát kellett megjeleníteni egy B2B gyártó cég esetében, akkor nekik az volt a mottojuk, hogy nehézipar könnyedén, és akkor erre tök jól tudtunk egy képet létrehozni, ahol egy tollpihe volt egy ilyen valamilyen, nem is tudom, hogy hívják ezt, csavar, vagy valamilyen hasonló eszközön, vagy tárgyon, és aztán ebből tudtunk videót is generálni, és akkor van egy ilyen nagyon szép, nagyon konszolidált bevezető kis animáció, hogy megnyitod a szájtot, és ez a tollpihe így lehullik erre a csavarra. És ezt megcsinálni AI nélkül nagyon nehéz lett volna. Nagy költségigényű. Igen, nagy költségű lett volna, nagy költségigényű, kellett volna stúdiót bérelni, 1000-szer el kellett volna játszani, hogy a tollpihét lejtjük, hogy pont jó legyen, stb.